azért gyűjtünk össze, hogy ezen ünnepélyesen átadjuk a városnak ezeket a tájékoztató panókat, amiket az elmúlt év utolsó felében a Heineken két egyesület pályázott, hogy közösségforrás programi segítségére valósított Csíkszentmihalyi Erdélyi Kárpát Egyesület. És hát valójában nagyon nyitott volt a pályázat, nem szabták meg, hogy mit csináljunk belőle, mi ezt találtuk ki, és nagyon sok pályázat közül választották ki a miénket, meg egy másik hasonló projektet, ami a nyáron volt, megvalósítva, emlékeznek a parkba. Azt szerettük volna, hogy valami maradjon, ami tényleg városnak hasznára válik, hosszú távon. Reméljük, hogy ezt a célt részben el is értük. És 15 tájékoztató panót helyeztünk ki a város különböző pontjaira. Az elképzelés az volt, hogy ne csak turistáknak, látogatóknak szóljon ez, akik három nyelven olvashatják az anyagot, hanem helyieknek is, akik esetleg nem ismerik annyira jól a város különböző objektumait, így egy pici ízelítőt kaphatnak, és ez a kompromisszumos méret, szóval ez a méret kompromisszumokat feltételezett, hogy ekkora terjedelemben egy ízelítőt tudjunk adni a város legfontosabb pontjairól, utcáiról, vagy részeiről, objektumairól. És hát egyeztettünk a várossal, és igaz, hogy mi nem vagyunk jártasak különösebben, de hogy hogyan kell, milyen eljárások vannak, vagy hogyan kell megelőlegezni ezeket a dolgokat. Néha előre szaladtunk, néha lemaradtunk, de végül is úgy gondolom, hogy nagyon jó volt az együttműködés. A város is nagyon segítőkészen állt hozzá. A végén is, amikor utolsó simítások voltak, rendelkezésünkre bocsátottak mindent, úgyhogy ezt külön megköszönjük. És hát azért is adjuk át a városnak, nem csak a város lakosságának, hanem az önkormányzatnak is átadjuk a megvalósult 15 panót, mert két egyesületnek nem volna rá feltételrendszer, hogy ezt rendbe tartsa, esetleg kicserélje, ha megrongálódnak, vagy megújítsa, hogyha szükséges lesz. Hát ilyen értelemben is átadjuk a városnak, reméljük, hogy el is fogadják ezt a terhet. És hát én tovább nem is beszélnék. Még annyit talán, hogy a panó miért így néz ki, ahogy kinéz. Hát van egy város részleti térkép, amit bizonyára látnak, ez a bal felső sarokban. Akkor a jobb oldalán van az egész városnak az a részlete bekeresztezve pirossal, ahol a nagyobb térkép tulajdonképpen kiemel. És a nagyobb térképen 4, 5, 6, 7 objektumot jelenítettünk meg, amiket színessel egy elmagyarázatban jobb oldalt láthatnak is, hogy melyik micsoda. Néhány régi fotót is igyekeztünk begyűjteni, megmutatni a városról régebb, hogy nézett ki, illetve a leírások, mondom, ezek csak ízelítőszerűek, tehát nincsen egy részletes, nem fért volna egy részletes, így is sok helyen meg vagyok győződve, hogy kisbetűs is nem túl jól olvasható, de reméljük, hogy azért mégis valamennyire el tudják olvasni, és el is fogják olvasni a helyiek, főleg fiatalok, ugye, mert idősebbek azért ennél jobban ismerik az objektumot. Örvendek, hogy elértünk az út végéhez. Amikor az ötletelés elindult, akkor sok jó gondolat felmerült, mi is lenne a városnak a legszükségesebb, ami ebbe a keretbe beleférne, és sikerre tudnánk vinni ezt a pályázatot. Az ötlet a kollégák részéről jött, hogy nincsen egy ilyen turisztikai jellegű információs panelrendszer a városba, és ezt ha végig tudjuk sikeresen, eredményre tudjuk vinni. Sikerült is, én nagyon köszönöm a munkát azoknak, akik nap tettek ezért. Valóban sok méreg, vita szűlte meg ezt, amit interneten látunk, de úgy értékelem, hogy ez eredményes munka. Biztos, hogy mindig van javítani való rajta, mert olyan tökéletes dolog nincsen, amit még ne lehetne fejleszteni, de egy nagyon fontos mozzanat a turisztikai fejlesztésnek a városunkban. Én gondolom, hogy ezt tovább viszik majd vagy ezek a civil szervezetek, vagy mások, vagy az önkormányzat, hiszen mindig van finomítani való. Tartalmaz olyan információkat, amit én is most olvasok először, úgyhogy
Biztos, hogy érdekes az idelátogatók számára és a csíkszeredaiak számára is, hiszen mindenki nem ismer, főleg ami a régi jellegét illeti a bizonyos épületeknek. Úgyhogy gondolom hasznos volt ez a döntés, és köszönöm szépen a kollégáknak még egyszer a kitartó munkát, sok sikert mindenkinek, boldog új esztendőt, és remélem jövő esztendőben is lesz hasonló eredményes projektje ezeknek a civil szervezeteknek. Köszönöm még egyszer. A turistaság mellett még van két másik célja is, amit felvállalt a tevékenység körében, ez a környezetvédelem és a honismeret. Ezekben a panóban a honismeret nyilvánul meg leginkább, és hát gyakorlatilag csak azt tudom mondani, hogy már előttem is elmondtak, hogy ez nem csak az ide látogató turistáknak hasznos, hanem még az itt lakóknak is. Mert Csíkszeredának számos olyan épített objektuma van, amit tudatosítani és népszerűsíteni kell. Nem csak az itt lakók körében, hanem az ide látogatók körében is. Köszönjük szépen mindenkinek, aki segített ebben a munkában, és boldog új évet! Mindenesetre köszönjük, és hát ugye elsősorban a dolog a multitól indult, végre van valami kézzelfogható jó is a multik jelenlétében, hogy ilyen projekteket támogatnak, ezért hálásak vagyunk. Örvendünk annak is, hogy a meghirdetett helyi közösségi összefogást erősítő programra sok jó ötlet született, mert ugye tájékozottunk, és hát gratulálunk a jelenlevőknek, hogy megnyerték ezt a projektet. De innen tovább nyilván azt szeretném kiemelni, hogy valóban nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy civil összefogás, civil szervezetek, akiknél biza nagyon sok tudás és érték felhalmozódik, megtalálják a módját, hogy közkincsé tegyék és hogy a város szolgálatába állítsák. Én úgy érzem, hogy Csíkszeredában sok ilyen példa van, és minden bizonnyal ez a kézzelfogható, jól látható példa tovább fogja inspirálni azokat az embereket, akik a közösségért akarnak tenni, hogy hasonló módon szolgálják a közösséget, hiszen az ilyen megvalósítás, ami mögött az elég fáradtságos munka van, az egyfajta közszolgálat, a szó egyik legszebb és legnemesebb értelmében. Köszönjük, gratulálunk a kivitelezéshez. Azért is szimpatikus személy szerint számomra, mert nagyon híve vagyok annak, hogy a lokális öntudatot, az identitást, azt értékekkel kell erősíteni. Nagyon jó, azt mondtam már egy hasonló interjúban, nagyon jó, hogy a torkunk szagatából énekeljük az öteinkhöz. Fontos dolog, de számomra ezek ugyanazt a célt szolgálják talán finomabb eszközökkel, és valóban a felnövekvő generációknak, illetve az ide látogatóknak szüksége van erre. Úgyhogy a praktikus vonatkozásai mellett azt gondolom, hogy igen szép közösségépítő eszköz, és hát ismételten csak köszönni tudjuk. Reméljük, hogy időtállóak lesznek, és hát a város részéről igyekszünk gondozni, vagy talán inspirálódva ebből a dologból fejleszteni ezt a rendszert. Köszönjük szépen!